estét kívánok, sziasztok! A szépségversenyen az a 10 gyönyörű lány vesz részt, akik már pályáikat a magazinunkban egyszer megmutatták. Ma este újra itt vannak, hogy a 3 fordulóban, a kifutón megszemlélhessük szépségüket. Közülük választja ki a végén a zsűri a legszebbet, aki idén elnyeri a 2014 Click Out évszépe díjat, valamint természetesen az udvarhölgyeket is. És ha már a zsűrit említettem, ismerkedjünk meg azokkal, hölgyeim és uraim, akik ma ítélkezni fognak, és a végén meghozzák mindenki számára a várva várt pillanatot, azaz eldöntik, ki lesz 2004 Click Out évszépe, és kik lesznek az udvarhölgyek. Nagyon jó szórakozás, a zsűrinek éles látást és jó munkát, a lányoknak pedig nagyon sok sikert kívánok. Kezdődik a 2014-es Click Out évszépe választás. Elsőként érkezik a kifutóra Jászli Mónika. Jászli Mónika 20 éves dunaszerdei szépség, aki sminkeléssel, valamint 4D műszerpilla felrakással foglalkozik. Testmagassága 156 cm, testsúlya 48 kg, méretei pedig mellderék, csípő 95, 63, 89. Másodikként érkezik ide a kifutóra Szedlák Nikoleta. ...19 éves dunaszerdei első éves egyetemi hallgató, akinek a testmagassága 167 cm, testsúlya 59 kg, méretei pedig 85, 67, 97. Harmadikként a kifutón, már is önök láthatják, Süke Csilla érkezik. 24 éves dunaszerdei szépség, aki családi kávézót vezet, testmagassága 168 cm, testsúlya 50 kg, méretei pedig 89, 63, 83. Negyedikként a színpadra, illetve a kifutóra már ott van Straka Mária. 22 éves dunaszerdei lány, aki a Pozsonyi Testnevelési Egyetem negyedéves hallgatója. Testmagassága 166 cm, testsúlya 50 kg, méretei pedig 84, 61, 86. Ötödikként érkezik ide a kifutóra Nagy Nikoletta. Ő egy 22 éves csiliszpatasi egyetemista, aki a Nyitrai Szlovák Mezőgazdasági Egyetem közgazdaságtan és vállalati menedzsment szakán tanul, és akinek a testmagassága 164 cm, testsúlya 47 kg, méretei pedig 85, 63, 85. Sorrendben a hatodik, aki érkezik a kifutóra, Bíró Fanni. 22 éves vásárlóti negyedéves orvostanhallgató, a Pozsonyi Comenius Egyetemen, testmagassága 174 cm, testsúlya 47 kg, méretei pedig 85, 55, 90. Még 4 lányt fog látni a kedves közösség és a kedves zsűri. Hetedikként érkezik a kifutóra Cibor Zsófia. 22 éves komáromi tanuló, akinek a testmagassága 173 cm, testsúlya 58 kg, méretei pedig, mondom még egyszer, mell, derék, csípő 92, 63, 89. Már csak 3 szépség jön ide a kifutóra. 8-ként érkezik Magiszter Fejes Anita.
87 éves Dunaszerdei közgazdász, akinek a testmagassága 162 cm, testsúlya 50 kg, méretei pedig 84, 66, 86. Már csak 2 szépség van hátra az első körben, kérem. 9-én érkezik Varga Zsuzsa. 28 éves somorjai pincénő, fitnessedző, akinek a testmagassága 167 cm, testsúlya 56 kg, méretei pedig 90, 66, 92. Tizedikként érkezik Fazekas Petra, aki futóra. 25 éves komáromi kezdővállalkozó, hostess, akinek a testmagassága 168 cm, testsúlya 45 kg, méretei pedig 87, 58, 87. Hölgyeim és uraim, a 2014 Click Out évszépe választás második udvarhölgye, Bíró Fanni! A 2014 Click Out évszépe választás első udvarhölgye, Szimor Zsófi! Hölgyeim és uraim, a 2014-es év Click Out magazin évszépe választás nyertes, a legszebb lány ebben az évben.